Sziasztok! Ezen a héten folytatjuk a múlt héten elkezdett Cambium Networks CM Pilot, CM Maestro-s sorozatunkat, és most megosztjuk veletek a tapasztalatainkat. Bizonyám. Peti, jól tudom, hogy többféle verzióban érhető el eleve a kontroller? Igen, meg nem is mondanám úgy, hogy kontroller, egy félig meddig. Maga a Cambium Networks, tehát a Cambiumnak a CM Pilot termékei, maga a hardverek, többféle módon lehet konfigurálni. Az egyik a standalone mód, amikor magát az eszközbe lépünk be, egy webes felületen, SSH-en vagy valahogy, és azon keresztül konfiguráljuk az eszközöket egyesével. Tehát van 3 eszközünk, egyiket konfiguráljuk fel, a másikat, utána a harmadikat. Hát ez maximum akkor jó, hogyha egy AP-t akarunk használni egy helyszínen. Nagyjából akkor jó. Igen. Ezután, hogyha ez nem tetszik esetleg nekünk, csináltunk egy olyan konfigurációs módot is, hogy Autopilot. Az Autopilot konfigurációs módnak az a lényege, hogy az egyik access point lesz egy ilyen kvázi kontroller, és azt állítjuk be, és az leküldi a bejtest az összes többi eszközre. Ez már azért haladunk valamilyen tekintetben, csak ez kicsit azért leterheli ezt az egy access pointot, kevesebb funkció érhető el benne, de attól függetlenül egy jól működő megoldás lehet. Hogyha nem szeretnénk felhő alapú kontrollert. Mert adott esetben a Cambiumnak van felhő alapú kontrollere is, ami milyen árban van? Jelen pillanatban $0 kerül. Tehát megéri, hogyha hajlandóak vagyunk elviselni ezt a kicsi problémát, hogy a kontrollerünk fent van a felhőben. De ha nem szeretnénk még ezt se, és mégis teljes értékű kontrollert szeretnénk, akkor telepíthetünk egy kontrollert, egy saját PC-re, úgynevezett on-premise kontrollert, ami azt jelenti, hogy egy szoftveres kontroller feltelepítjük egy PC-re, és lent lesz a kontrollerünk az adott szájton. Vagy ha nem szeretnénk kontrollert telepíteni, akkor meg is vehetjük ezt. Így van, kész termék van erre, úgy hívják, hogy C4000-es hardveres kontroller, tulajdonképpen egy rack unit méretben elérhető, és lényegében ugyanazt a funkcionalitást hozza, mint hogy a szoftveresen letelepítenénk. Jó, akkor a kontrollereket, meg ezeknek a metodikáit, különbségeit, azokat tulajdonképpen kitárgyaltuk. Akkor gyakorlati tapasztalatok. Mégis hogyan indul az egész? Tehát amikor elkezdesz telepíteni egy ilyen rendszert, mondjuk vegyük a cloudos alapot. Mégiscsak, hogyha ingyenes, akkor érdemes használnunk. Mégis hogyan indul? Mik az előnyök? Mik a hátrányok esetleg? És mi a tapasztalatod vele? Én otthonra is ezt a terméket választottam, nekem nagyon megtetszett, pedig azért van néhány termékből ismeretem, de az egyik kedvenc termékem nekem a Cambium. Tapasztalatok, hát szerintem egy cloudos telepítést választjuk, ez egyik legegyszerűbb telepítési megoldása neki van, mivel képes egy ilyen zero touch-os konfigurációra. Mit jelent ez a zero touch? Megvesszük a terméket az access pointnál, megkapjuk a termékeknek a gyári számát. Ezt a gyári számot beírjuk a felhő alapú kontrollerbe, vagy becsippantjuk, igen. Beállítjuk a felhő alapú kontrollerbe ezt a terméket, úgyhogy még a dobozban van az Access Point Kft-nek a raktárában, és ha odaadjuk egy telepítő csapatnak, hogy telepítse fel magát a terméket, helyezze feszültség alá, bedugja a PoE kábelt, szépen indul a termék, interneten van, és mit csinál? Bejelentkezik a CN Maestro-nak a felhőjébe, és letölti a konfigurációt automatikusan. Lefrissíti az eszközöket, beállítja a kimenő teljesítményt, a csatornákat, az SSID-t, és mindent, amit mi korábban, adott esetben pár nappal ezelőtt beállítottunk, és kész a működő rendszerünk. Igen, ez kifejezetten akkor előnyös, hogyha egy nagyobb rendszert akarunk letelepíteni, akkor tulajdonképpen tényleg mikor az AP felkerül, addigra mi elő tudunk dolgozni, és előre konfigurálhatunk mindent. És lényegében, amint internetet kap, az a switch, amiben bele van kötögetve ez a sok AP, akkor hirtelen mindegyik felkonfolja magát. És viszonylag gyorsan, ugye? Hát egy pár perc alatt megvan, még egy szoftver frissítés ideje 2-3 perc, de ebbe benne van maga a szoftver frissítés, az újraindulás, a reboot is, pár perc alatt elérhető az eszköz, és tökéletesen fog működni. És maga a hardware, amit úgy kézbe fogunk, az hogy milyen érzetet ad? Maga a hardware-ről, bocsánat, nekem van egy-két negatív tapasztalatom is. Na. Például koszos kézzel nem szabad megfogni. Tehát javasolnék valami fehér kesztyűt, vagy hasonlót, ilyen cérnakesztyűt a telepítéshez. Új lenyomott mágnes. Igen. Kicsi kosz rajta marad a kezünkön, megfogjuk. Hát ezt még alkoholos kendővel is igen nehezen tudjuk leszedni sajnos a termékről.
Nem azt mondom, hogy egy csúcskategóriás kinézete van magának a terméknek, kb. Elfogadható. Láttunk már sokkal szebben megdizájnolt terméket is ennél. Igen, de hát külcsin, belbecs. Melyik a fontosabb? Jó, akkor beszéltünk arról, hogy hogyan állítjuk üzembe, mire kell esetleg odafigyelni telepítésnél. Nekem még rémlenek olyan dolgok, hogy a 600-asnál például ugye AT és poét kíván, de hogyha AF-ünk van csak, akkor rádiót kapcsol le, vagy BLI-békönt, vagy USB-t. Tehát tulajdonképpen megoldja alacsonyabb standarddel is, tehát egy alacsonyabb PoE teljesítménnyel is el tud indulni, de ott akkor nem minden feature érhető el. Az E410, mivel hogy ez egy AFS megtáplálású, úgy ilyenre nincsen szükség. És mi van, hogyha mondjuk meghibásodnak? Találkoztál a meghibásodással úgy, hogy mondjuk befagyott a firmware, nem jól indult, újra kellett telepíteni bármi? Igen, találkoztam, viszont elég ritkán. Volt a Cambiumnak az előző sorozata, az E400-as. Ebből szerintem egy kezemben meg tudom számolni, hogy összesen hány terméket hoztak vissza, az is egy villámcsapott termék volt. Az E410-esnél ott visszahoztak néhány terméket, ott volt egy ilyen szoftver probléma, de az is szerintem 10 termék alatt hoztak vissza, és mennyit is adtunk ebből? Több ezret, ugye? Sokat. Hát eleve külföldre rengeteget adunk el, de, igen. de sok megy el, több száz darab átment. Igen, tehát száz darab átment. Nagyon-nagyon kevés terméket hoztak vissza belőle, és abból is többet meg tudtunk szoftveresen javítani. Igazából nem is meghibásodás volt, csak egy minimális szoftveres probléma, de igaz, sajnos volt olyan, amit ott cserélni kellett, viszont nagyon-nagyon kevés meghibásodásunk volt, sokkal kevesebb, mint a konkurens gyártóknál. Jó, mounting. Végül is telepítés. Telepítésről van szó. Nézzétek! A termék rendelkezik alapból egy ilyen álmennyezetes tartóval. Az álmennyezetre fel tudjátok tenni, el tudjátok csavarni, és rá tudjátok tenni maga az álmennyezetnek a profiljára, a fémsinekre. Tehát még fúrni se kell, hogy álmennyezetre szeretnétek tenni. De, ha mégis álmennyezetre szeretnétek tenni, ahol nincsen profil, ilyen T-profil, akkor jár hozzá olyan mounting, hogy simán rá tudjátok tenni a álmennyezetre, másik oldalról egy ilyen fém szerelőlemez lesz, és biztos, hogy egy megfelelő stabil rögzítést tud biztosítani, de ha falra szeretnétek tenni, olyan mounting is jár hozzá, tehát ez se fog problémát okozni. Itt újdonság, hogy pont ebben a hónapban megszüntetik a tápegységgel szállított változatokat, tehát ezen túl csak tápegység nélkül lesz elérhető, ami egyébként nem is csoda, mert ez Enterprise Wi-Fi, tehát jellemzően PoE switchekkel tápláljuk be. Rengeteg PoE táp az tulajdonképpen a veszendőbe ment, mert felesleges, nem használták föl. Tehát cloud alapú a rendszer. Sokan óckodnak ettől, mert kiengedik a kezükből az irányítást idézőjelbe. Jogos ez a félelem manapság? Tehát voltak gondok cloud alapú, teszem azt például CN Pilottal, megoldásra kerültek-e? Mit kell erről tudni? Biztos, hogy benne, hogy mindenki használ vagy ilyen mobiltelefont, vagy ilyen szolgáltatást, ott az összes adatunk a felhőben van, azt el kell engedni. Maga a Wi-Fi-s rendszer is a Cambiumnál jön, hogy a felhőben vannak bizonyos adatok, de azért itt szerintem sokkal kevesebben férnek hozzá, mint más gyártóknál. Igen, a felhőben vannak az adataink, viszont a Cambium eddigi tapasztalataink alapján vigyáz az adatainkra, tehát még nem találkoztunk ilyen adatkiszivárgással, viszont problémával már találkoztunk. Mikor kijött ez a Wi-Fi for EU-s pályázat, rengeteg, nagyon sok új szájt került létrehozásra a felhőbe, és leterhelődtek ezek a szerverek, a Cambium szerverek. Jeleztük is ezt a Cambiumnak bizonyos szájtoknál, hogy túlságosan le van terhelve a szerverek, és ezért lassabban működik bizonyos funkció. A Cambium pár óra alatt reagált ezekre a kérésekre, és az adott szájtot egyik szerverről egy másik országban lévő szerverre áthelyezte, és onnantól kezdve tökéletesen működött minden probléma nélkül. Tehát akkor tulajdonképpen az kijelenthető, hogy Európai Unión belül is több cloud SailMaestro szerver van, ami kiszolgálja a felhasználókat. Igen, több geolokációban teljesen elkülönített helyen, és ezek, ha bármelyikkel történik valami probléma, pillanat alatt át tudják helyezni a ti szájtotokat az egyikről a másikra. Meg hát eleve a cloud alapú működés determinálja, hogy itt redundáns működésről beszélünk. Igen. Ami ugye az on-premise, tehát a helyszínen lévő kontrollerekről nem mondható el. Tehát ott azt kell tudni, hogy eleve be kell vennünk a hardvert, azt ott üzemeltetnünk kell, áramot fogyaszt, ha az kiesik, akkor ki kell mennünk, és meg kell oldanunk a problémát, amíg itt nincsen ilyen probléma egyszerűen. Igen. Sőt, multi-tenancy-t is támogat a cloud, tehát nagyon szépen
oszthatók a felelősségi körök, hogy éppen melyik szájthoz, melyik rendszergazda férhet hozzá, és akár tehetünk ezek fölé egy rendszergazdát, aki több száz, vagy sokkal több szájtot is lát, és tud kezelni egyben, viszont bizonyos helyi rendszergazdák csak adott szájtokat láthatnak. Tehát ez egész jól meg van benne oldva. És még egy nagyon nagy előnye a felhő alapú kontrollernek, hogy ott mindig a legfrissebb kontroller verziót kapjuk, míg hogyha egy telepített kontroller verziót használunk, ott mindig egy verzióval korábbi verziót használhatunk csak. Azt hiszem ennyi a tapasztalatokról. Van még bármi? Nincs, ugye? Mindent elmondtunk, amit akartunk. Szerintem igen. Jó, akkor vágjunk bele a konklúzióba. Nézzük a konklúziót. Gergő, kiknek ajánljuk ezt a terméket? Alapvetően mindenkinek, aki jó Wi-Fi-t szeretne, és azoknak kifejezetten, akiknek ez a cloud alapú megoldás szimpatikus, mert ingyen cloud alapú szolgáltatás Wi-Fi-ben én még nem hallottam senkitől. Így van. És azért ennek rengeteg előnye van üzemeltetési szempontból. Ezen kívül a garancia megint magáért beszél. Összességében elmondható, hogy egy nagyon jó, masszív megoldás. Ugye, mint említettük, a Wi-Fi for EU kapcsán óriási sikereket zsebelt be a CN Pilot, mert ez volt az egyik első és megfizethető áru termék, ami minden előírást és követelményt teljesített. Benne a Passpoint 2.0-val van is egy Wi-Fi for EU fül tulajdonképpen a kontrollerben, ott tudjuk beállítani azokat a dolgokat, ami ahhoz kell, hogy egy ilyen hotspotot el tudjunk indítani. És ez a program ugye nagyon sikeres volt, rengeteg magyarországi és külföldi település szerzett így tulajdonképpen Wi-Fi hálózatot, így építették fel. Magyarországon az elmondható, hogy 1000-nél jóval több access point teljesít most szolgáltatott ilyen rendszerekben. Egyébként főleg azoknak az embereknek ajánlanám, akik nem szeretnének egy nagyon-nagyon enterprise, teljesen szofisztikált hálózatot kialakítani, de mégis egy jó Wi-Fi-t szeretnének rentábilis áron. Nagyon fontos még szót ejteni arról, hogy a Cambium Networks törődik a partnerekkel, akik a Wi-Fi-t építik, bármilyen szolgáltatást egyébként a Cambiumtól vásárolnak, vagy terméket. Érdemes beregisztrálni a partnerportálukon, ezáltal hivatalos partnerré válni, így egyrészt elérhetőek a projektárazások, amik jelentősen alacsonyabbak, mint a webshopos úgynevezett listárak, és ezen felül minél több projektet jegyez az adott partner, még szinteket is tud lépni, és nagyobb kedvezményeket elérni a track recordja alapján, valamint van egy speciális program kifejezetten iskolák és hotelek számára, ahol még extra kedvezményeket adnak, mert ezekre a területekre a Cambium Network most kifejezetten fókuszál. Jól tudom, hogy nem kell több 100 terméket hozni egy projekthez, elég csak néhány terméket? Igen, a projekt árazáshoz listáron számolva $2000 a belépő. Látható is, hogy akkor hova pozícionálja magát a Cambium Networks, mert a $2000 projektek azok nem a nagyon nagy projektek, nem is a belépő szintű néhány AP-s, azért nem 2-3 AP-ról beszélünk, de ez a középméret, ebből van a legtöbb. Tehát ez a középméretű projektből van Magyarországon a legtöbb, és ezért nagyon jó választás a Cambium Networks féle CN Pilot a CN Maestro szolgáltatással egybecsomagolva. Azt hiszem, ennyi fért adásunkba. Köszönjük, hogy figyeltetek, hallgattatok, és nem feledkeztek el feliratkozni a csatornánkra. Jövő héten ugyanitt találkozunk. Ciao. Jövő héten, sziasztok!